Bemutatkoznék azoknak, akik nem ismernek. A nevem Milán Penyicska. Körülbelül 15 évvel ezelőtt kezdtem el gyűjteni az első asztali szőlőfajtákat. Jelenleg a gyűjteményemben több mint 1000 fajta van. Az a 15 évvel ezelőtt úgy kezdődött, hogy nálunk az asztali szőlőfajták nem voltak túl érdekesek és szépek, de a világban az ember láthatta, hogy valóban vannak nagy, ízletes, sőt, mag nélküli fajták. És mivel akkor Babinál laktam Zólyom közelében, 420 méter tengerszint feletti magasságban, ami egyáltalán nem ideális körülmény a termesztéshez, úgy döntöttem, hogy itt is megpróbálom. Talán az első 10-zel kezdődött, aztán 20-szal, mert az ember látta, hogy a fajták beérnek, ehetők, szépek. Aztán elmélyült, ez egy 100-as nagyságrendűvé, és végül szenvedélyé vált. Minden évben azt mondom magamnak, hogy elég, nem kell több. De egy csehországi ismerősöm, aki a termesztőknek érdekes új fajtákat hozott Csehországba, és amikor a felesége számon kérte, hogy bolond vagy, már túl sok van belőle, ő mosolyogva azt mondta neki, tudod, Szlovákiában van egy még nagyobb bolond, hát valahogy így van. És most beszéljünk azokról a fajtákról, amelyeket csak legutóbb csak gyorsan áttekintettünk. Beszéljük az ízükről, arról, ki nemesítette őket, és az érési idejéről is. Oké, tehát kezdjük. A Bela-akácia fajta Kalugin nemesítőtől. Ez egy korai, fehér, harmonikus ízű fajta. Lédús, ropogós és valóban kellemes, harmonikus íz. A következő fajta az amerikai mag nélküli, Solotki Sváj. Ez egy közepesen érésű fajta, míg pár nap kell neki, hogy teljesen édes és ízletes legyen. A magtalansága gyakorlatilag nulla, csak puha magkezdemények vannak benne, nagyon lédús, a mérete nagyon szép egy mag nélküli fajtához képest. Már érezni a cukorkákat, ami nagyon kellemes, érdekes fajta. Laza fürtök, még darazsak sem támadják meg. Nagyon ígéretes, mag nélküli fajta. Van egy másik amerikai mag nélküli fajta, a kismis Malinovéi. Itt a bogyók már kisebbek. A fürtök szintén elég nagyok. Nagyon-nagyon érdekes íze van. Gyümölcsös íz. Azt mondanám, hogy van benne, vagy a legtöbben ezt kóstolják, van benne egy puha mag. A magtalansága valamilyen kettes, nem teljesen magtalan. A magtalan fajtákat csoportokra osztjuk. 1-es, 2-es, 3-as, 4-es, és csak az 1-es magtalanság az, ami valóban magtalan. Ami a 2-es, 3-as csoportokat illeti, ott lehetnek puha magok, vagy esetleg 1-2. De ez is függ az időjárástól, a talajtól, hogy a mag puha vagy kemény. Az íze nagyon érdekes, gyümölcsös. Valóban erdei epret, málnát érezni benne, nagyon érdekes fajta gyerekeknek. Itt vannak az utolsó fürtök a Vécsernyi Kijev fajtából. Ez egy mag nélküli, korai fajta Kalugintól. Ez a fajta a kóstolón is. Barátok voltak itt, nagyon felkeltette az érdeklődésüket. Ami a magtalanságot illeti, teljesen 1-es, nagyon szuper. Az íze valóban édes, sok cukor van benne. Ez az első termés, így a bogyók nagyobbak lesznek. De valóban nagyon édes, érdekes fajta. Mag nélküli, mint nagyszerű kiegészítés a mag nélküli fajták Kalugintól. Vagy például a kaszkat is tőle egy mag nélküli fajta. Akár 20 g is lehet.
De az késői. Az tárolva karácsonyig vagy tovább is eltartható, akár hűtőgépben vagy hűvös kamrában. És ami a tőkén való tartózkodást illeti, valóban az első fagyokig lóghat. Ennek a fürtje, ami a fürtöt illeti, vannak, akik azt írják róla, hogy repedezik és ilyesmi, de én ezzel nem találkoztam. És ez a fajta szuper, hogy teljesen korai, mag nélküli, és valóban nagyon édes, nagyon érdekes fajta. Korai fajta, Kismis pokusa. Szintén első termés. A fürtök szépek, nagyok, lazábbak, és a magtalansága véleményem szerint szintén egyes. Egyes tehát szuperlédus, kiváló. Kiváló, édes íz, szintén korai fajta. De a Vécsernyi Kijevben több a cukor, édesebb, itt egy kellemesebb harmónia van. Itt kevesebb a cukor, de szintén nagyon szép fajta. Ott lédusabb volt. A következő nagyon szép fajta Kalugintól. Ez egy korai fajta, autograf. Itt valóban óriási fürtök vannak, és óriási bogyók is. És ez is tavaly ültetett tőke, és már így mutatta meg a fürtök és a bogyók szépségét. Valóban szépek, és a méret biztosan évek múlva növekedni fog, mert ez lényegében az első termés. És ami az érési időt illeti, korai fajta, egy ilyen roppanós, harmonikus íz, lédús, nagyon ígéretes fajta. Nem csak a megjelenésében, hanem az ízében is. Valóban szép a cukor, savak felhalmozása. Nagyon érdekes fajta. Ez a fajta, mivel nagyon erős növekedésű, több fürtöt hagytam rá. És látszik, hogy a fa is szépen kezd érni. Tehát valóban szép, erősen növekedő fajta. És valóban elmondható, hogy több terhelést is elbírhat, és a fürtök valóban lazák. Szép fajta a kertbe. Másik sötét fajta, Pisankótól, amely nagyon korai, már régóta lóg itt a tőkén. Úgyhogy már a darazsak is elkezdték kóstolni. Ami az érési időt illeti, ez egy korai fajta, nagyon harmonikus ízzel. Nincs benne annyi cukor, de lédus, frissítő fajta. Az utolsó fürtök, amik itt vannak. Még egy másik sötét fajta, Pisankótól. Ez a Druzsok 0320. Ez egy középen érésű fajta, az íze harmonikus, teljesen érett, olyan szeptemberi. De itt is van harmonikus cukor, a cukor érezhető, és a savak is. A következő sötét fajta, Pisankó nemesítőtől. Ez egy középen érésű fajta, de muskolytájus ízű. Már most is érezhető benne a muskolytáj. Valóban nagyon ízletes fajta. És Pisankó az a nemesítő, aki most több mint 80 éves, és neki valóban sikerültek azok a fajták, amelyeknek kifejezett muskolytájus íze van. És sokszor az az íz a következő években még intenzívebb lesz. Például a Superska fajtát, amelyet az első évben szedtem,
Ott egyáltalán nem volt érezhető a muskolytáj. Azt hittem, valami keveretés van, de már a következő években, már a második évben a muskolytáj valóban nagyon erősen mutatkozott. Tehát néha, ha valakinek van egy fajtája, és az első évben nem elégedett vele, feltétlenül várni kell, és meg kell mutatnia, hogy mi is az igazi kvalitása. A következő fajta Kalugintól. Ez is új fajta. A neve Sator. Ez középen, nem teljesen korai fajta, de nagyon-nagyon kellemes íze van. Ropogós, lédús, a cukrok szépen érezhetők. Édes, harmonikus, lédús fajta. Laza fürtök, nagyon ígéretes fajta. Egy másik nagyon érdekes fajta, Snizsána Kalugintól. Ez egy nagyon korai fajta, szép, fehér-sárga színű, amikor már teljesen érett a naptól. És itt is van gyönyörű muskolytáj. Valóban nagyon édes muskolytájus íz. Nagyon ízletes fajta. Látható, hogy a darazsak is szeretik. Én nem zacskózom a fürtöket. A zacskók segítenek a darazsak ellen, de ennek pozitívumai mellett az is a hátránya, hogy az esőzések után, vagy ha hosszabb ideig párás a méz, a zacskókban felgyűlik a nödvesség, hamarabb elkezdenek rohodni, és aztán a zacskókat gyakran ellenőrizni kell, mert például oldalról is meg tudják szúrni, aztán bejutnak a muslincák, és tönkreteszik a fajtát. A zacskók jók, csak ellenőrizni kell. Nekem sok van, nincs időm rá. És a másik dolog, hogy a legnagyobb zacskóim 5 kg-os fürtöknek valók. És egyes fajták olyanok, hogy a zacskó kicsi rájuk. Szóval a jövőben az egész szőlőskertet be fogol hálózni. Felülről védeni fog a jég ellen, és az oldalokon a háló sűrűbb, fehér lesz, és védeni fog a rovarok ellen, és a kabócsák ellen is, amelyek új veszélyet jelentenek a szőlőskertekben. Itt van egy másik fajta Kalugintól, a neve Sikida. Ez is újdonság. Korai fajta. Jó a cukortartalma. Egy kevésbé kifejezett, érdekes muskolytáj. Van, ahol legyipi muskolytájnak hívják, de édes, szép fajta. Pristin vagy Pristin is új amerikai fajta, amely közéken, sőt későn érik. Még nem érett, de a magtalansága szintén egyes. Tehát a magtalan fajták eltolják a születidőpontját, néha szeptember végére. A fehér avatár fajta. Megszereztem, nagyon kíváncsi voltam, hogy milyen, mi is ez, de egyelőre, bár ez az első év, nem győzött meg sem a kinézete, sem az íze. Még van benne egy ilyen hétköznapi íz. Még nem érett, és majd meglátjuk, hogy nem valami keveredésről van-e szó, és valami másnak kellene lennie, vagy csak a név van ott, és lehet, hogy semmi köze sincs hozzá. A következő mag nélküli fajta Citron Karki. Ez egy érdekes fajta azoknak, akik szeretik az élénkebb, trópusi gyümölcsös tónusokat, mert az íze olyan, hogy citromra emlékeztet.
olyan frissítő íz. Valóban érzi benne a citromot. Ami a magtalanságot illeti, az valamilyen 2-3-as, mert a magok, egy mag van benne, de puha. Itt van egy másik mag nélküli fajta, Polyacam, ez ismét egy amerikai nemesítés, közepes érésű, a magtalansága valóban puha magkezdemény, vagy teljesen mag nélküli, tehát olyan egyes magtalanság, közepes érésű, kellemes, lédús íz, és ez még 1-2 hét múlva még édesebb és ízletesebb lesz. A következő korai fajta az amerikai Javelin. Ez egy mag nélküli fajta. Szintén egyes magtalanság, vannak benne puha magkezdemények. A puha mag ott van, az íze édes, puha, vagyis kemény, ropogós hús. Korai amerikai mag nélküli fajta, a puha mag a szájban egyáltalán nem érezhető. A következő fajta ismét amerikai, ez a Prime Seedless. Ahol szintén csak puha magközdemény van. Édes, egy ilyen kellemes, lédús, mag nélküli korai fajta. A következő mag nélküli fajta Kismis Azov. Egész szép, nagy fürtök. Azt írják, hogy ez egy korai fajta. Nálam még nem érett. Ismét van benne egy, de puha mag. Teljesen puha mag. Az íze harmonikus. Még nem érett. Nem tudom, hogy ez az év miatt van-e, hogy minden eltolódott, de a többi korai fajta már érett, szóval itt az érési idő nem teljesen korai. A következő mag nélküli fajta az amerikai Land Cruiser. Ez ismét egy mag nélküli fajta, ahol a bogyók a magtalansághoz képest egészen szépek. A magtalansága egyes. Szép bogyók, az ízének kellemesnek, harmonikusnak, édesnek kellene lennie, még nem érett be. Szóval azt hiszem, hogy őt késői fajtának is írják, szóval talán szeptember végén érik be, de érdekes fajta a méretével, és a magtalansága 0, és ismét eltolja az érési időt a késői fajták közé. A következő fajta a Jumbo. Ez is egy mag nélküli fajta, amely korai érésű. Itt a magtalansága nem egyes, itt a magtalansága azt mondanám, hogy 2, mert 2 puha mag van benne.
de az íze édes, valóban kellemes lédús fajta. Azok a magok a szájban érezhetőek. Ez a következő Javelin tőke. Azt kell mondanom, hogy itt még jobban van megvilágítva a naptól, még sokkal édesebb. Sőt, azt mondanám, hogy már valamilyen karamellás édességet is érzek benne. Jó fásodás, jó növekedés. Tavaly ültetett tőke, nagyon édes, kellemes, valóban mag nélküli fajta. Szuper! Itt van egy fajta, Csújkaftól. Ez közepes érésű, nagyon-nagyon szép színeződés, szép fürtök, a bogyók gyönyörűen kiszíneződtek, és kellemes, harmonikus íze van, egy enyhe muskotájjal, nagyon kellemes íz. Itt van egy másik fajta Kiszlyovtól, ez közepes érésű, még nem teljesen érett, de laza fürtök, szép bogyók vannak, és harmonikus íz egy enyhe muskotájjal. Ahol még egy-két hét kell a teljes éréshez. Itt van egy másik fajta, Srednyikovtól, Medea. Ez a fajta nekem személy szerint nagyon tetszik. Ez egy újdonság, és a fürtök valóban óriásiak, az íze kellemes, könnyen muskotájjal, lédús, ropogós, jól néz ki, kiválóan ízletik, nagyon-nagyon gyönyörű fajta. A következő nagyon szép fajta Alinka olejnyik nemesítőtől. A színe, megjelenése nagyon gyönyörű, és ami az ízét illeti, egyáltalán nem marad el a kinézetétől. Valóban szép, nagy, új alakú bogyók. Az íze lédús, húsos hús. Öröm a szájban. Már látszik, hogy korai, a magok már kezdenek barnazni, egy mag egy ilyen nagy bogyóhoz, valóban szuperfajta. A következő korai fajta Csújkaftól Jaroszlává. Ez is teljesen újdonság, ahol a fürtök lazák, a bogyók szépen sárgára színeződtek. Ez egy korai fajta, van benne szép muskotályos íz, mennyei íz a szájban. Ez valóban nagyon-nagyon ígéretes fajta. Jól néz ki, kiválóan ízletik, a muskotály valóban nagyon szép, erős. A következő újdonság Ludocska. Zselezsnyenko a nemesítő, ez egy közepes érésű szeptember. Még szépen fog színeződni. Egyelőre gyenge a muskotáj, kellemes édes ízzel, de a muskotáj egy-két hét múlva sokkal kifejezettebb lesz. Tehát ez egy szeptemberi fajta, szintén ilyen rózsaszín árnyalata lesz, nagyon érdekes íz. A következő újdonság
Veronická Kiszljovtól, ez sárgás rózsaszín, tehát a rózsaszín árnyalat még színeződni fog, közepes érésű, muskotályos ízzel, még legalább 2 hét, 10 nap, 2 hét kell neki, hogy teljesen megmutassa a muskotályos ízét. Itt van a következő fajta, a Kismis Banzai Sulgától. Itt valóban szép a muskotály. Itt a bogyók kisebbek, mivel ez egy mag nélküli fajta, kismis, és ez az első fürt, de az íze valóban szép, muskotályos. A magtalansága valamilyen kettes, van benne 1-2 puha mag, de az íze kifejezett, gyümölcsös, muskotályos. Ízletes fajta. A következő fajta Zagurkótól, a neve Veselka, szép, sötét, rózsaszín, vörös színű, ez egy korai fajta. Nagyon édes és muskotályos íz. A bogyók egészen szépek, nagyok, és az íze valóban kiváló. Lédús, muskotályos.